Atyú! Ébredj gyorsan! Most jött erre a császári kikiáltó, és azt mondta... Ne. Egérke, hát nem megmondtam, hogy ha alszom, senki fel ne ébresszen. Tudod, hogy az alvásnál nem szeretek jobban semmit. Ja, mit mondott hát ez a kikiáltó? Azt mondta, hogy a császár rólunk állatokról nevezi el az éveket, és hogy holnap hajnalban össze kell gyülekeznünk a császári udvarban. Ugye mi is elmegyünk, macska bátyú? Holnap hajnalban, hiszen addig még sokat lehet aludni, és még mennyit álmodhatok. Te biztosan felkelsz már holnap hajnalban is. Egészen biztosan ébren leszek, felkeltelek, és aztán együtt megyünk a császárhoz, hiszen barátok vagyunk, igaz? A császári kikiáltó közben elért a tópartjára is, ahhoz, amelyben a sárkány lakott. Meghallotta a sárkány a kikiáltó hangját, és úgy elszomorodott, mint az égbolt, ha megjelennek rajta az őszi esőfelhők. Háj, de jó lenne, ha rólam is elnevezne egy évet a császár. Milyen szépen hangzana, hogy a sárkány éve. De hiába is álmodozom róla. Csúnya vagyok, és biztosan nem fogok tetszeni a császárnak. Legalább, ha szarvam lenne, mint ennek a büszke kakasnak, aki itt kiáltozik naphosszat a tópartján. Róla biztosan elnevez egy évet a császár. Miért is nincs nekem szép, csavaros szarvam? Kukurikú! Jó reggelt, jó reggelt! Jó reggelt, kis kakas! Hallom, vidáman kukorékoz. Miért ne lennék vidám? Hallottad, mit kiabált a császári kikiáltó? Hallottam hát. Úgy kiabált, hogy lehallatszott a víz alá is. Reggel óta csiszolom a csőröm. Tisztogatom a szarvám, hogy szépen csillogjanak. Hallgass csak, milyen szép érces a hangom. Kukorikó! Én leszek majd az első év... A kakas éve. Az biztos, hogy szépen csillog a csőröd, és hogy érces a hangod. Csak... Csak? Azt hallottam, hogy a császár nem szereti a szarvakat. Fél tőle, amióta egyszer majd, hogy nem fölöklelt egy bika. Igazad beszélsz, te sárkány? Csak nem csaplak be, kakaska. Szarv nélkül te lehetnél az első, de így... Hát, ha így áll a dolog, de hová tegyem a szarvam? Ha fent hagyom a fejemen, nem lesz évem. Ha meg leteszem, még ellopja valaki. Jaj, hát hova tegyem? Hova? Add csak ide nekem bátran, kis kakas. Majd én felteszem a fejemre, nekem már úgy is mindegy. Rólam úgysem nevezel évet a császár, olyan csúnya vagyok. Köszönöm jóságodat, sárkány testvér! Itt van, tedd a fejedre. A választás után majd eljövök érte. Másnap hajnalban elindultak az állatok a császár udvarába. Azaz, hogy nem mindannyian. Az egérke nem ébresztette fel a macskát, mert félt, hogy a császárnak jobban megtetszik a macska selymes bundája, mint az ő inci-finci farka. Így aztán a macska aludt tovább, mint a tej. A császár szívesen fogadta az állatokat, és megkérdezte tőlük, hogy melyikükről nevezze el uralkodása legelső évét. Az állatok azt válaszolták, hogy arról, aki a legerősebb közöttük. Erre előlépett a kisegér. Én vagyok a legerősebb, dicsőséges császár. Csak ne nevessetek! Tegyünk próbát inkább. Menjünk az emberek közé, meglátjátok, engem választanak majd ők is.
A tigrisre azt mondják, hogy szép csikos a bundája, a sárkányra, hogy de szép csavaros a szarva, a kakasra, hogy érces a hangja, rám pedig ezt mondják majd, nézzétek, de hatalmas ez az egérke! És úgy is történt, ahogy az egérke mondta. Az emberek csodálkoztak rajta, és azt kiáltották, nézzétek, emberek, mekkora egér jön itt. Így róla nevezte el a császár a naptár első évét. Aztán kapott évet a kakas, de még a kakas szarvát kölcsönvevő sárkány is. Azóta sincs szarva a kakasnak, míg a sárkány szép csavaros szarval büszkélkedik. A macska, amikor felébredt, és megtudta, hogy átaludta az egész napot, és róla nem neveztek el évet, bosszút esküdött, és azóta is ellensége az egérnek.